Pataki Gergővel 5 éve dolgozunk együtt egy munkahelyen, és szemlélhettem 5 év alatt, ahogy a Cselekvés a Kiszolgáltatottakért Alapítvány működése keretében rendszeresen jár ki Bangladesbe, és ott végzi ezeket a műtéteket az arra rászorultakon. Nem voltam jó magam Bangladesben, a ikrekkel kapcsolatban sem tudtam ugye én oda kijutni. Én az itteni budapesti beavatkozás sorozatban segítkeztem, erre Gergő kért meg, mert mindig sok ember kellett ahhoz, hogy egy kötéscserét is végrehajtsunk, legalább 4. Úgyhogy én így kerültem bele ebbe a csodálatos eseménybe, aminek végeredménye ez a szétválasztás lett. Amikor januárban Budapestre érkeztek, hamarosan jöttek ugye a mi rendelőnkbe, és igen hamar találkoztam velük. Nagyon nagy izgalommal töltött el, hogy a várakozás, hogy milyen lesz az egész megjelenésük, hogyan létezhet az, hogy 2 gyermek a fejüknél összenőve hogyan mozog, hogyan viselkednek, hogyan gondolkodnak, és igazából ebből nagyon sokat láttam, ahogyan az első pillanattól kezdve nagyon nagy meglepetés volt, hogy tényleg mennyire automatikus az egész, semmi meglepő nem volt benne, hogy ő számukra, hogy annyira természetesen mozogtak, és ha egyik kigondolt valamit, a másik követte, soha nem civakodtak, vagy sírdogáltak, veszekedtek, semmi ilyesmi. És ez csodálatos volt látni igazából ezt a harmóniát, ezt az együttműködést, hogy ez a 2 gyerek együtt tudott így létezni. Le tudták volna élni valószínűleg azt az életet, ami nekik lett rendelve ilyen állapotban is. Én nem tudom ezt pontosan megítélni, hogy mi várt volna rájuk, és milyen hosszú élet lett volna ez. A fejtartásukból ítélve számomra egyértelmű volt, hogy nyilván mozgásszerű panaszaik igen hamar lettek volna. És akár azt is el tudtam képzelni, hogy esetleg ez egy fájdalmakkal teli, ágyhoz kötött élet lett volna, és számomra is egyértelmű volt az elképzelés, hogy segíteni kell rajtuk, és meg kell próbálni esélyt adni annak, hogy esetleg egy kiteljesedettebb, egészségesebb, hosszabb életet élhessenek. A személyszorvosként nagyon érdekes kérdés volt az, hogy vajon látja az agyával az egyik gyerek, amit a másik néz. Erre próbáltunk vizsgálatot csinálni. Kétes volt. Nagyon sokszor úgy éreztük, hogy valóban látja egyik, amit a másik néz, úgyhogy nem néz oda. Amikor ezt úgy próbáltuk bizonyítani tesztekkel, akkor azért ezt nem sikerült ennyire egyértelműen kimutatni. Ez egy érdekes dolog volt. Fennállt a veszélye annak, hogy az egyikük elveszíti a látását. Tehát mindegyiknek volt saját látókérge, látópályái, de kimutathatóan nem lehetett ezt előre megjósolni, hogy hogyan fog esetleg sérülni egyik vagy másik látása, perifériás látása, bármilyen olyan kifinomult, több szintű folyamat a látásnak a mechanizmusa, nem csak annyi, hogy a szemből elmegy a kéreg fele az információ, hanem ennél sokkal bonyolultabb, hogy ezekben a finom funkciókban is nem lehetett tudni előre, hogy milyen változás fog beállni. Az ideghártya az fordítva érzékeli a világot, de mire a látóideg a agyba eljuttatja az információt, addigra visszafordul, és állóképet látunk végül is. Tehát, hogy a kétszer fordul meg, és ezért állóképet látunk. Találkozásunk első pillanatától kezdve nagyon könnyen lehetett velük kommunikálni. A szülők is barátságosak, nyitottak voltak, angolul lehetett velük eleinte beszélni, de a későbbiekben, a hónapok folyamán a gyerekek mindenképpen megtanultak magyarul. Ezt magyarul tudtak
mondatokat, mondókákat, énekeket, és teljesen jól meg lehetett velük beszélni, hogy mi történik, mit kell csinálni, mit, hogy merre nézzen, most nem mozogjon. Nagyon-nagyon értelmesek voltak mind a ketten. A szülők pedig bátorítóak voltak mindvégig, lehetett rajtuk érezni az óriási bizalmat, amivel az egész csapat iránt vannak, és a végtelen együttműködést, hogy tudták, hogy minden egyes találkozásnak megvan a maga értelme, célja, jöttek, hozták, csinálták, nem is nagyon merült föl kérdés a részükről, hogy ezt most minek, vagy miért. Nagyon bátortalanul kérdeztek, ha kérdeztek, hogyha valamit szerettek volna pontosabban tudni. Az expanderek behelyezésének a műtétjén én nem voltam ott. Ezeknek a speciális szövettágító eszközökről beszélünk, amiket egy olyan 150-200 köbcenti méretben beraknak, és lehet őket fiziológiás oldattal egy csövön keresztül tágítani, és ez tágítja a bőrt. És ez egy nagyon lassú folyamat, hosszú heteket, hónapokat vett igénybe, mire majd 3 literesre föltágította ezeket Gergő, és ez ugye hetente 1-2 alkalommal kellett ehhez találkozni, és voltak ezek a kötéscserék. És ezekben tudtam én segítségére lenni, és nem minden alkalommal pont azon napon, amikor én ott dolgoztam, de mindig tudtam úgy szervezni a napomat, hogy oda tudjak menni. És eleinte csak az volt, hogy vártam, hogy most itt nekem mi a feladatom, mire rájöttem, mondta Gergő, mit csináljak, hogy tartsam, mit adjak. Úgyhogy pár alkalom után már nagyon automatikusan és gördülékenyen mentek ezek a kötéscserék, és ugye a tágítónak a további folyadéktöltése. Ezek a folyadéktöltések, még hozzáteszem, eleinte bódításba mentek, altatásba mentek, de annyira ügyesek voltak a kislányok, hogy egy idő után apránként lehetett úgy tágítani, hogy nem okozott nekik semmiféle fájdalmat, panaszkodást, úgyhogy ezeknek az altatásos tágításoknak is előbb-utóbb hát ritkává váltak. Érzelmileg nem lehet kikerülni ezt a helyzetet, hogy az ember csatlakozzon hozzájuk. De mivel körül voltak véve olyan emberekkel, akikkel ők minden nap találkoztak, ugye Marian, Gergő, Artúr, aztán Zsuzsa, tehát akik pont az ő érzelmi világukhoz kerültek közelebb. Én megmondom őszintén, nem szerettem volna eleve szorosabban kapcsolódni hozzájuk, mert nem éreztem úgy, hogy nekem ehhez jogom van. Tehát én tettem azt a feladatot, amivel megbíztak, és kíváncsian szemléltem és füleltem, és néztem, hogy mi történik, hogy vannak ők, és személyesen velük nem akartam közelebbi kapcsolatba kerülni. Amit a kötéscserekor lehetett megélni, az, hogy hogyan tartsa az ember őket nyugodt állapotban egy ilyen macera alkalmával, mert hát valljuk őszintén, még egy ragasztó levétele a bőrről, az is egy kellemetlen dolog, még egy felnőttnek és nem, hogy egy gyereknek, és elég sok ragasztót kellett, ugye ragasztókkal kellett rögzíteni ezeket a nagy kötéseket, amik védték a szövettágítókat, hogy ne tudjanak oda nyúlni, piszkálni. Nyilván viszkedhetett nekik, kellemetlenséget okozhatott, és el akarták távolítani maguknak, hogy zavarta őket minduntalan. Úgyhogy ezeket nagyon erősen kellett rögzíteni, ezeket a nagy kötéseket. És már az eltávolításuk is csak az egy 4 óra volt. Úgyhogy ahhoz, hogy ehhez ők jókedvűen együttműködjenek, énekelni kellett, mókázni nekik, volt, hogy a szüleik videót mutattak nekik, ezek többnyire magyar mesék voltak, amiket ők nagyon megszerettek,
És hát az egész nyugalmat biztosítani nekik. A hajukat azon a területen, ahol a töltés volt, ott rendszeresen le kellett borotválni, hogy tisztán lehessen tartani. A többi területen meg, hát a leghosszabb az kb. Ilyen 5 centi volt, amire megnőtt a hajuk, mert ugye kenegetni is kellett a bőrt, hogy ugye a tágoló bőr ne száradjon ki, és nyilvánvalóan, hogyha ilyen haj- és fejbőrt az ember állandóan csak kenőcshöz keneget, amit egyébként meg úgy nehezen lehet bővízzel lemosni, mert ott vannak ezek a sebek, nyílások, akkor azért praktikusabb, hogyha rövid az a haj. De az érműtét után hónapokkal, mikor januárban Magyarországra érkeztek, onnantól kezdve egy nagyon áldozatokkal teli munka következett Gergő részére, és több ebben a folyamatban asszisztáló ember részére is. De Gergő része volt az, hogy elképesztő időt és energiát emésztett föl az, hogy megszervezze az összes kötéscserékkel, műtétekkel, beavatkozásokkal, a gyerekek ellátásával, a szülők ellátásával, a nagytestvér ellátásával járó dolgokat, hogy nehogy baj történjen a gyerekekkel, bármelyikükkel, a műtéti területtel, egy örökös készenlét, bármi probléma volt, ugrott, ment, és most mindezt azért lehet azt mondani, hogy egy kicsit egy ellenálló közegben. Ugye nagyon sok kétkedő ember volt, az emberek szeretnek huhogni, tehát ezt mind leküzdeni egy olyan embernek, aki eldöntötte, hogy ezt vállalja, megszervezi, képes rá, és keresztül viszi. Egyáltalán nem magától értetődő itt semmi, egyetlen lépése sem ennek a 5-6-7 hónapnak. Hogy ebbe láttam én bele annak folytán, ahogy ugye nap mint nap együtt dolgozunk, hogy a végső nagy esemény, a műtét, az micsoda elképesztő előkészületeket igényelt. És hogy egyáltalán nem úgy van, mint egy sima sebészeti műtét, amit az ember előjegyez, vérvétel, pár képalkotó, és mehet a műtőbe egy gyakorlott operatőr kezébe, aki pontosan tudja egyébként, hogy mire fog számítani, mi fog történni, és hogy fogja megoldani. Úgyhogy ez az első pillanattól kezdve egy komoly feszültséget jelenthetett mindenkinek, és legfőképpen annak, aki nap mint nap vesződött, törődött ezzel az üggyel, és szervezte, hogy a lehető legjobban menjenek a dolgok. Megismerve ennek a 2 gyereknek az akkori életét, és az esélyeit körülbelül előre látva, ez egy óriási esély volt nekik, hogy az alapítvány elvállalta az ő szétválasztásukat, amit egyébként a világon soha máshol nem vállaltak el. Az, hogy mind a 2 életben van, ez önmagában szakmailag sikernek mondható. Az, hogy az egyikük ezen felül egy teljes életet tud élni, ez egy hatalmas eredmény. Ahhoz képest, ugye, hogy egyáltalán a műtétet sem volt, a műtétet sem volt egyértelmű, hogy túléli mind a 2-jük. Ehhez képest egy fantasztikus életút elé nézhet az egyik gyerek, és Rabelja, akinek nagyon is fontos, hogy ott van neki a másik testvére, 2 testvér van, ugye egy idősebb, és a ikertestvére, hogy ott van mellette. Nem lesz könnyű neki így se, hogy látja, hogy ő milyen kondíciókkal él,
és ő pedig, hogy szárnyal, de mégis ott van neki. És szerintem ezért érdemes volt küzdeni. Azért is, hogy Rukája akármilyen állapotban is van, mindig fejlődik egy picit, és küzdenek érte, dolgoznak vele, rengeteget fejlesztik, és ennek ez a másik kisgyermek a részese, és ugyanúgy neki a testvére ott van mellette.